Az a baj, hogy nem basztam már másfél éve. Itt ez a baj, hogy hát nő kevés van. Tadio, Samuel Kanyino! Tadio, Samuel Kanyino! Kanyino! Kevés a nő, és mindig azt mondom, hogy a hegyi ember meg nem válogat. Öreg szamuráj volna. Nikikém, itt állt Nikike, az ilyen nagy Amazon. Ja, Azért nagyon ez a kurva, mint ezt. Ilyet nem mondom. Ott állt kint. I'm crazy because I drink. You understand? Ő vezetett, én ültem az anyósülésen, ez volt a szar. Én legelőször tényleg 18 éves koromban Sydneybe vagy Melbourne-be akartam menni. Hogyha feljutok a hajóra, norvég hajóra, akkor Sydneybe. Azután katonaság után, vagy nem tudom, hogy hova. Azt mondja, egy a tarifa, de egy cigi. Mondom, egy cigi, egy cici. Brazíliába azért akartam, mert megvolt hova menjek. São Paulo-ba. Igen, megvolt, hogy keressek pénzt, munkát. Egy cigi, egy cici. Erre mit csinál az dromedárba az meg? Előveszi, és így volt mellettem a nagy csüngőcsöcsű, az a egyszerű csüngőcsöcsű, tudod, hupszika! Annál nagyobb lökhárítókkal jó Isten se nincsen eládva. Hát menjen már a faszomba. Az állat mondom. Hol a vége? Most kicsit meghízott, az igaz, de... Ettől még szeretjük. Utána azt mondta, hogy nincs a gyufája. Mondom, akkor a másikat is, és mind a kettőt bebassza oda. Csak akkor nem sikerült, és akkor jött a család, és akkor komolyra vettem, nem volt komoly, de minden komoly lett. Szerintem. De komolyan, Isten bizony, ekkora volt rajta a hajócsavarba, az meg. Miután ott hagytam a bányát, azután akartam kiszökni. És akkor elfogtak a jugók, még Zsombolya vidékén, hát az valamikor rég volt. 85-ben nem olyan rég volt, de rég. Na mondom, hogy főhúzom azért gyorsan az ablakot, az eltipörög, jó? Azt mondom, nem csinálom, akkor nem csinálom és kész, mert egy faszomból köcsög vagy. Sokat lelőttek, én meg megmaradtam. Megbeszéltük, bazd meg 10 000 per nap. Ha nem fizet, nincsen munka. Basszál be a kurva anyádat seggfej. Kurva anyád, szív ki a faszát. Az első emberetre hordjuk föl 3 köbméter fát. Mondom, öreg, be vagy rúgva? Ide fölhordom, mondom, balra fölrakom, hát az anyád picsáját, én nem rakom ezt ennyire. Ennyi pénzért, csinálja a faszom. Most az a lényeg, hogy most valaki meghív engem és őre. Basszottra ráérek. A moziba régebb robogtattam a szotyit. De most még fogam sincsen. Na jó, de arról nem volt szó, hogy bazd meg 40 lépcsőfokot fölgyalogolok a 50 kiló fával, és oda rakom bazd meg a faszopó teraszodra 70 fordulóba. Vadász, akarod bottani fővadászó? Hát te rám lőj, te gyilkos! Kár az ilyennek a kezébe puskát adni. Rabság nem voltam, hála Isten. Ütve voltam, de mindig megúsztam. Azért nincsenek fogaim. Ne kérjed azt se tőlem, bazd meg, hogy csinálja meg a motorodat. Hát mondd meg, 3 hónapja lógsz 5000 forinttal, miről beszélünk? Nem fizet, nincs munka, és kész. Kussoltatj be, pofád meg, beverek. Ennyi az egész. És kész. Egyet ütök, s lemegy. 1 minute. 1 minute, please. Sátán csillag a nyakamban volt, kérdezte mi az? Fordított csillag. Mondom, sátán csillag. Akkor hívott egy sátánnak. Próbál lehet, az leszarom vagy. Na, azóta öreg apja, nagyapja, ükapja, mindenki engem úgy hív, hogy sátán. De még oda kell gyalogolja. Míg oda gyalogolok?
Hát oda gyalogolok, badd meg. Kicsit se építek, mert nincs fogam. Eddig megettem volna az, hogy itt. Köszönöm szépen a barátaimnak, amikor... Lenne, ha jön mind a ketten meghalunk, bazzeg. Igen, anyukám, igen, édesem, csokkolom a segem, édesem. Ja, igen, szépségem. Ez még a fő téma. Majd lesz nekem is fogam. Az az első. Mindenhova mennek a vaddisznók, kerítéseket széttúrják, hát gyakorlatilag a köztársasági elnöknek a rezidenciára is bementek. Mit akarsz, édesem? Hogy lesz, édesem? Hát igen, 3 gyerek van, 3 család. 2 unoka, hát ez... Kiszophatja faszom, kész ennyi. Itt volt, benn volt, hol van. Letépem azt a faszopó köcsök fejedet! Megjegyezted? Hogy az anyádba szorult volna az a seggfejfejed. Vagy a piranyák nem voltak anyádnak a faszopó magzatvidébe. Rohadjál meg. Pont 83. októberben mentem katonának. A 100-as tűzéreknél voltam. 3 magyar volt csak, tehát már Székelyben. Rá 3 vagy 4 napra mondták azt. Más voltam. A Bozgó, tehát hazát. Ez egy faszopó, semmiért nem értő, büdös aladár köcsök. Ezért. Voltam 17 éves, hogy hirtelen megharaptam a vasat. Az Olténiában dolgoztam ember az oláhokkal, nem adtak akkor 80-as időben egy kenyeret. Diszkó után. Mondták, hogy Hami, én meg azt mondtam, hogy mi kell másnak, ne a barátomat verjék. Hami. És azóta ilyen a mama. Na de hát én kibontakoztam ahhoz képest. Én beszéltem is, jó, hogy emeltem kezet, de nehezen. Nem az, na. Igen. Hát nálunk aztán egy vidéken, tehát ami engedélyezhető, mit iszunk rendesen. Mikor mentünk valahova mulatni, ő a kocsi. Vezetni persze soha nem vezetünk, hogyha iszunk, az egyértelmű. Én nem piáltam, és utána én vezettem. Próbáltam vezetni én. Kurva anyád! Ő meg akkor lerakta magát, még elindultunk. Na mindegy. Eltiltottak már 10 évre, érted? Egyen merre visszavégzett, göröngyös úton. Én ott tekerek, jobbra van a kocsival, le van zárva, az anyám mindenit. Erőjön az izé. Pedig én is néha sírok. Nem, de én is sírok, mert anélkül nincsen élet. Kijött a rendőr, kijött a mi a faszom ez a sátán, szerintem többet tudna mesélni, érted? Hát én búsulok! Ez a szó mikor? Hát, ne búsulj ember, mert a búsulsz, ez a. Ki a kocsi? Hát a kocsi az olyan volt, hogy hátul nem volt csak fólia, rendszám nem volt. Olyan mindegy annak, akitől már minden ármut elraboltak. De tőlem nem tudják elvinni. Ezek kinyitották az autót, az összes sörös dobozi kiullott, és azt mondták, abban az ember magukat nem körözik. Ez kell, így van? Azt mondták, többen rám tesznek egy követ. Neked lűttek. De én úgyis feljövök, olyan nincs. Ha fentről, onnan meg leesek. Band is kijött, ott a sörös dobozok között kijött, akármi, és ne kell. Ő mindig olyan, hogy ugye próbálja túl videózni a szereposztásától. Én csak egy egyszerű kis paraszt vagyok. Hát odafelé nem tudom, nem fogok jutni. Be akartak vinni minket a sítre. Jó. Azt mondom a csávónak, mondom, ne haragudjál már, mondom, 2 ilyen hülyében mi a faszt akarsz a sítre? Alkalmi munkából. Mikor ilyen kutat, akármi, felmászok a fára, lemegyek, föntről. Így van. Az kiszáradt jobb oldalra bassza magát a rezet. Mondom neki, Bandi, ne csináljunk a fesztivált, mondom, örülök, hogy nem csinálok semmit. Csúnyán összeestem, aztán cseh. Ennyi. Nem sikerült kimenni, de úgy is megyek. Hát egyszer Angliába. Utána én megbeszélem a rendőrökkel, hogy semmi gondi. Annyi volt, hogy a kulcsot elveszik, és leadják a benzinkúton, ott a benzinkúton lecsekkolják. Hát csak akkor jövök, vagy megyek,
hogyha lesz pénz. Leadtuk a kulcsot, ő elvitt a benzinkulcsra. Hát persze, ő mit csinál? Nézd, van pótkulcsom. Hát ez itt összejön annyi kis pénz, hogy csak kikerül. Ha nem stoppolok ember, hát hát mennyi az? 400-300 kilométer, az mi az? Akkor megyünk haza. Megyünk. A rendőr ugyanott van menünk. Hello. Hát ha énekelek, akkor énekelek. Mit akartok? Ami? De lehet énekelni? Engedjük a kereket. Nullára. Na ez a... Ez a boiler, ott van mellettem, én meg itt, a két hülye rendőr ott, és akkor engedték le a kereket. Én meg így csináltam. Szívemből. Isten értese, hát minden magyar, a világ, és minden ember, szívemből. Reggel jött a hovar, följöttem, ő hozott egy pumpát, mert annyira le volt engedve a kerék, hogy nem tudtuk eltolni odáig. A benzin. Van a vásárhelyi éres promenádon. Hát de nem is szóltunk mi egymáshoz, nem is szólt szava. Adószámot minden este várom. Egyszer aztán asztalunkhoz jött a véncigány. A két karomba zárom. Megkérdezte, mi a nótád, édes kicsi lány? A vásárhelyi éres promenádon.